Veszélyeztetett fajok. Kihalóban lévő állatok. Megpecsételődött a sorsuk. Vagy még megmenthetőek? Senki sem tudja. De ők megtesznek minden tőlük telhetőt. Fejjel a fajnak. Előfordulása kizárólag a déli féltekén. Tevékenysége krill után kutat. Neve seprűsfarkú pingvin. Előfordulási helye többnyire Kaliforniában, de rendszeresen felbukkan az Antarktiszon. Tevékenysége összefüggések után kutat. Neve Wayne Trivelpiece. Wayne és a pingvinek. Azt szokták mondani, hogy az Antarktisz fertőz. Tényleg van olyan, hogy antarktisziláz. Számomra egyszerre jelent egy rendkívüli tudományos laboratóriumot és egy folyamatos, mindennapi megmérettetést. Szeretek itt lenni. – 27 évvel ezelőtt, 1976. októberében még egyetlen bázis sem volt ebben az öbölben. Teljesen érintetlen területnek tűnt. Olyan volt, mintha az 50 évvel ezelőtti bálna és fókavadászok lettek volna, akik utoljára ezeknél a partoknál járt. Minden háborítatlan volt, az állatok ránk se hederítettek. Nagyon különleges hely volt. Senki sem gondolta volna, hogy valaki már járt itt. Olyan volt, mintha az Édenbe érkeztünk volna. Zöld, narancssárga, telistele élénk színekkel és sok tízezer állattal. Egyetlen egy emberi lábnyom sem volt az egész területen. Kutatási terepet keresve emellett a terület mellett döntöttem, ami később a Copacabana nevet kapta. A világ pingvin telepei között egyedi volt abból a szempontból, hogy egyike volt annak az általunk ismert 6 élőhelynek, ahol mind a háromféle seprűs farkú pingvin, tehát az adéli, a szamár és az antarktiszi pingvin is kolóniát alkot. A dolgok nagyon gyorsan változtak az alatt a 25 év alatt, amit itt töltöttem. A legdrámaibb változás a hőmérséklet emelkedésével következett be. Az adéli és antarktiszi pingvinek száma jelentősen lecsökkent. Ezek a fajok legfőképpen krillel táplálkoznak, és az év egy részét a jégtáblák között töltik krill után. A kutatásunkat azzal a kérdésfeltevéssel kezdtük, hogy miért. Miért történik mindez? Tudtuk, hogy a táplálékkal van összefüggésben. A krill méretekben bekövetkezett változások egyértelműen erre utaltak. Amikor a krill méreteiről gyűjtött adatokat összevetettük a jég alakulásának adataival, azonnal nyilvánvalóvá vált minden. A krill télen a tengeri jégtől függ. A fiatal krill ahhoz, hogy túlélje az első telet, csak a tengerben sodródó jégtáblákból tud táplálékot nyerni. Ahogy a téli átlaghőmérséklet emelkedett, a jégtáblák gyakorisága is lecsökkent, és így a fiatal krill egyedek túlélési esélyei is véletlenszerűvé váltak. Számításaink szerint az ezen a környéken található krill populáció ma 20-25%-a csak a 20 évvel ezelőtt. Ennek következtében a nyár és feltételezéseink szerint a tél legnagyobb részében is krillel táplálkozó pingvinek száma drámaian megcsappan. Ezen a környéken körülbelül fele a 25 évvel ezelőtti. A terepi munka és a mindennapos adatgyűjtési időszak után minden évben visszatérek a laborba, ide a Délnyugati Halászati Kutatóközpontba, a kaliforniai La Jolla városba,
hogy elemezzük az adatokat. Az elmúlt negyedszázad alatt elég átfogó képet kaptunk az eseményekről, és egy váratlan történetnek lehettünk a tanúi, mely arra utal, hogy az antarktiszi félszigeten bekövetkezett hőmérsékletváltozás milyen befolyással volt a táplálékláncra, és azon keresztül a magasabb rendű ragadozókra, mint például a pingvinekre, bálnákra, fókákra, az antarktiszi ökológiai rendszer élőlényeire. Amit nem tudtunk előre, és soha nem gondoltuk volna, hogy bekövetkezik az Antarktiszon, az az, hogy nagyon kicsi hőmérsékleti változás hatására a táplálékláncban fontos szerepet betöltő tengeri jégből egyszer csak víz lesz. És a tápláléklánc egyszer csak összeomlik. Ezt nem tudtuk előre megjósolni, de senki sem tudta volna. És szerintem az egyik legnagyobb tanulsága számunkra a globális felmelegedésnek, hogy még sok ilyen fog történni. Sok előre nem megjósolható következménye lesz, és a legtöbb ilyen változás nem lesz kellemes.